Terroristák az óra végére követelik a Blanket, hogy elkezdik a túszokat megölni. A terroristák az óra végére követelik a finom duzzott segjukamat, hogy elkezdik a túszokat. Mi biztosít garantált szexet? Ez tavaly is volt. És tudjuk, hogy mi a helyes válasz? Müller Cecília. Vagy egy ismeretlen tettes, Babatunde Endidi, vagy a Pamkutya koncert. De csöndben vannak. Nem merek megszólalni. Mindegyik nagyon jó, de sajnos ezzel kell menjek. Let's go! Nyilván! Menjetek szobára, Jézusom! Erről van szó, papi! Üzenjük De Brüsszelnek, sok hogy idő volt! De ez már volt! mindegyik volt meg. Igen, Martin? Üzenjük Brüsszelnek, hogy cigányok. Üzenjük Brüsszelnek, hogy dollár baloldal. Üzenjük Brüsszelnek, hogy Balaton Sound. Illetve üzenjük Brüsszelnek, hogy kétharmados győzelem. Solyabb Tamást. Bocsánat, elnézést, de Elszabadult az ember! Hatalmasat mentek a cigányok, de ezek után, hogy nem a kétharmados győzelmet jelölted meg. A Blank mindenhová illik, csak már ezeket elpofáztátok. Az üvöltő cigányzene mindenhová illik. A faszom mindenhová illik. A migráns simogató tipsi mindenhová illik. A háttérben meghúzódó gyurcsányszál mindenhová illik. Most így erős, ez a kör erős. De ez itt nagyon nehéz választani, haló. erős, mint a szom. Na, nyugi. Az a baj, hogy ez túlságosan tetszik. A faszomat hogy lehetett így ignorálni? De az annyira prűd, bazzeg, hogy csak beírod, hogy a faszom mindenhová illik, érted? Édes Istenem! Ezek a sörény lett volna, ő a faszomat választja. Az biztos, na az biztos. Ennyi, bám! Faszondja prűd, geci. Cucu. Tudunk mondani ilyeneket. Hát figyelj, Ez kikapcsolt egy pillanatra. Cucunak üzenném, hogy... Mit üzenném? Mit üzennék magamnak? Cucunak üzenném, hogy vegán szűzlány. Cucunak üzenném, hogy segből szájba. Cucunak üzenném, hogy girhes kutya. Cucunak üzenném, hogy fasz. De aki a faszomat írta, az tudja, hogy kell motiválni, vagy mi az, befolyásolni sörényt. Nem szerintem se. Na mindegy. Amúgy igen, ezt sajnálom. Nem én raktam, úgyhogy ismerem a humorát. Csak az igazi magyar keresztény, aki Blank. Csak az igazi magyar keresztény, aki lombkorona sétány nyol erdő nélkül. Csak az igazi magyar keresztény, aki mindent legyeli. Csak az igazi magyar keresztény, aki feliratkozik Nessájra, vagy csak az igazi magyar keresztény, aki homofób. Édes Istenem. Ez nem rossz. My man. Thanks. A korszakváltó új párt lehet más Mi lehet más? Ez nem jó neked. Tökéletes. A korszakváltó új párt lehet más a konzervatív kereszténység. A korszakváltó új párt lehet más a kecskepornó. A korszakváltó új párt lehet más a postás. A korszakváltó új párt lehet más a TV Mati. Let's go! Semmi baj. Lehet beállítani 12 kört? Tudod csak, hogy 4 elosztható legyen. De 5-en vagyunk. Jó. Maga ilyen matematikus jellegű? Mivel 5-en vagyunk, ezért legyen 4 osztható. Igen, azért kérdeztem. De 5-en Jó, hát vagyunk. magamot nem számoltam, tudod, én nem Nem, vagy. ez nekem oké. Hír, én veled nem vitatkozom. Ritkán szólalsz meg, de akkor fontos dolgot mondasz. Mi van akkor? Tudod, hogy kell ezt csinálni? Nem erre a fajtára gondoltam, hanem foggyosra, de mi? Ja. Streamnek már mindegy. Kezdje a napját jól egy kiadós zab és Blank reggelivel. Kezdje a napját jól egy kiadós zab és orális szex pisi sugárig reggelivel. Kezdje a napját jól egy kiadós zab és injakuláció, az mi? Sörény. Reggelivel. Kezdje a napját jól egy kiadós zab és ráncos lábak reggelivel. Kezdje a napját jól egy kiadós zab és Space Force reggelivel. Jaj. Köszönöm, Hirx, ez jó volt.
A terapeutám segített nekem felfedezni egy elfojtott emléket a Blankről. Erre vártam, erre a kártyára vártam. A terapeutám segített nekem felfedezni egy elfojtott emléket a tautológiai macskáról. A terapeutám segített nekem felfedezni egy elfojtott emléket Tóth Gabiról. A terapeutám segített nekem felfedezni egy elfojtott emléket egy segbekúrásáról, vagy a terapeutám segített nekem felfedezni egy elfojtott emléket Ez valaki csak azért tette be, hogy szopasson Dózsók. Nem, ez működik. Elfojtott emléket arról, hogy új barátokra tettem szert a börtönzuhanyzós kézi munkámmal. Jó, fine. Eladtad. Terroristák az óra végére követelik a Blanket, vagy elkezdik a túszokat megölni. A terroristák az óra végére követelik a pornóbohócot, vagy elkezdik a túszokat megölni. A terroristák az óra végére követelik ugyanannak a ruhának a viselését, vagy elkezdik a túszokat megölni. A terroristák az óra végére követelik a faszolat, vagy elkezdik a túszokat megölni. A terroristák az óra végére követelik a finom duzzott seglyukamat, hogy elkezdik a túszokat. Szép! Szép! Thanks. Szép, ezt meg, ez deserved. Covid idején maszkot kell viselnie, még akkor is, ha blankben vesz részt. Beleírja valaki, hogy a Ez faszomba. izgalmas. Gázkamrával beszél. Jó, akkor egész kitörlem. Oké. Rendben, akkor nem lesz Castomancer. Covid idején maszkot kell viselnie, még akkor is, ha nikotin gyémánt indukált világos álmodozásban veszünk részt. A Covid idején maszkot kell viselnie még akkor is, ha szájpókokban veszünk részt. Covid idején maszkot kell viselnie még akkor is, ha 50 egymást követő esős napban veszünk részt. Covid idején maszkot kell viselnie még akkor is, ha bűnös cserbenhagyásosban veszünk részt. Tökéletes. Köszönöm szépen. Ez abszolút. Jaj. Bachelor Party plusz Blank egy éjszaka börtönben. Azért hallottad a Dubajt a kiejtésében, Yeah, nem? sorry, Tehát, hogy azért ott sorry, az- Serenit. You know it's... Didn't quite understand bachelor party, yeah? Can you please repeat in magyar? Azért, hogy két golyód van, mert ha egyet letépek legközelebb, akkor még marad egy. Jogos. Gondolkoztál, hogy est? Ki vagy? mi Igen, volt a biztos vagy hatás? benne. Mondd azt, hogy leánybúcsú. Bachelor Party az legénybúcsú egyébként. Vagy- de- Vagy az, Bakelor. de most mindegy. Dati azt írja, bazd meg, hallottam sötét szemét forogni. Na, akkor... Ambien plus alkohol egyenlő blank. Tucu, bírjál magaddal? Nem szabad. Nem szabad. Nem szabad. Nem szabad. Nem szabad. Jaj. Ambien plusz alkohol egyenlő Whisper Tony. Ambien plusz alkohol egyenlő a faszom. Ambien plusz alkohol egyenlő valaki, aki egyértelműen egy kicsit túl messzire viszi. Ambien plusz alkohol egyenlő csak egy átlagos Geri nevű srác, vagy valami ilyesmi. Te de amúgy! Tényleg! Ennyi? Látod, túl gondolta. Túl, bassza meg, túl Csúnya gondolta. voltál. Mivel őt én Jaj. sose nézem, kivéve amikor reaktor rá a főnököm, ezért nem tudom, hogy ez... Ez soha mennyire nem fordult elő. Na még Ja. mehet egy villámkör. Hozzuk vissza inkább Hozzuk vissza Orbán Viktorozós inkább. paklit, mert lefordulok a székről. Szia Lajos! Blankjeidet sétáltatod? De ne írd, hogy a faszomat sétáltatod, tudsz be. Nem, ez túl jó, ez is annyira jó. Na mondjuk Szia Lajos, a Tóth Gabi is mehetett vakmiriskás volna. fiúkat sétáltatod? Szia Lajos, a szomszéd nénit sétáltatod? Szia Lajos, a faszopóidat sétáltatod? Nem is Jaj. nem lehet kérdés. Mi az, amit jobb adni, mint kapni? A faszom. Jaj, Sörény, olyan bottom vagy. Haló? Mi Írt? vagyok? Nem mertem visszakérdezni. Jaj, Majd jaj. a kommentelők Nem megbeszélik. tudom Van az elmondani, öregeknek. nem tudom elmondani, hogy mit mond, eldönteni, mit mondod. Azt, hogy mohó, vagy azt, hogy bot.
Én botomot értettem. Ez is egy hatalmas válasz lehetőség, de ez is nagyon jó. Milyen szaguk van az öregeknek? Katatörvény. Szaguk van. Milyen szaguk van az öregeknek? Alig használt Suzuki szaguk. Suzuki Swift szaguk. Milyen szaguk van az öregeknek? A faszom szaga van. Milyen olyan öreg ember van, akinek nem Suzuki Swiftje van? De most komolyan. Vagy katatörvény szaga. Van-e bárkinek? Van-e bárkinek? Öregeztél? Akkor Nekem is az volt. menjünk Van-e tovább, hogy bárkinek olyan nagyszülője, akinek nem volt Suzuki Swiftje soha? Engem nem zavar, ha valaki blank, csak a 4 fal között csinálja. De nem szabad! Nem szabad! Kész ott is. Nem szabad! Ott a custom lehetőség. Nem Tutu. szabad! Nem tudom, basszeg. az is jó, igen. Várjál, legyen a másik, igen, de legyen a mindegy. másik. Engem nem zavar, ha valaki kipás, csak a 4 fal között csinálja. Tutu, most úgy érzed, ezzel megmentetted? Biztos. Engem nem zavar, ha valaki egy zsák krumpli csak otthon a 4 fal között csinálja. Engem nem zavar, ha valaki segből szájba csinálja, csak a 4 fal között csinálja. Erős kör. Ajmán! Gyáva voltál zsidózni! Gyáva Gyáva voltál vagy! zsidózni egyet, Dirks! Brit tudósok bebizonyították, hogy blank nem fél a blanktől. Semmi baj. Brit tudósok bebizonyították, hogy a Megafon nem fél a baloldali szavazóktól. Tudósok ez nem- bebizonyították, hogy a békemenet nem fél a Mézga családtól. Brit tudósok bebizonyították, hogy Mészáros Lőrinc pénztárcája nem fél a reflektorfényben pucérkodni. Na! Na! Hát amúgy... amúgy... Na! Na! Hát nem már! Hát de ez túl túl Hát nem megadta már! magát. Hát ez lírai humor! Köszi. Istenem! Kö- Ezeknek semmi humorért. Mindjárt az bazd meg, Eustace el kell tetszett, menjek, ha jól mert van hát ez az így, volt hogy az valaki egyetlen Jó röhögjön. már, Andi? Mit Kire? szeretnétek üzenni a nézőknek karácsonyra, az ünnepekre, amíg nem fognak látni minket? Fejeljétek meg azt a kurva követés gombot, bazd meg a feliratkozást, az boldog karácsonyt. Csengőcske, meg minden. Meg like és csengőcske, persze. Nagyon fárasztó ez a játék lesz, Szari. Köszönjünk el Sziasztok! együtt a nézőktől szépen. Sziasztok! Boldog karácsony, jövőre Ezt még találkozunk. Brüsszelből is Jaj, szép látják. karácsony. Hello, szia! Hello! Au.